A miniszterelnök. Gazdasági feltámadás. Trianon után szinte mindenki életképtelennek tartotta Magyarországot. Hazánkat kimerítette az első világégés, az 1918 őszén végbemenő felfordulás, a kommunisták rémuralma, majd az ország kifosztása a román megszállás idején. A trianoni békediktátum gazdasági következményei mindemellett alapjaiban rendítették meg gazdaságunkat. Csak hogy néhány példát említsünk. Arany, ezüst és sóbányáink mind odavesztek. Vízi erőműveink és erdeink 90, szántóink 60, vasúthálózatunk 64, nyersvaskészletünk 83, ipartelepeink 55%-a került idegen kézre. És ez még nem volt elég. Magyarországnak hatalmas háborús jóvátételt kellett fizetnie, az Antant gazdasági blokkád alá helyezte hazánkat. A monarchia szétesése jelentősen lecsökkentette kereskedelmi lehetőségeinket is. Ilyen körülmények között látott munkához Bethlen István. Kezdetben tudatos inflációval, a pénz értékének a változtatásával támogatta a gazdaságot, megszorításokhoz folyamodott és behozatali tilalmat rendelt el. Ezek az intézkedések alkalmasak voltak arra, hogy a gazdaság elmozduljon a mélypontról, ám nem jelentettek hosszú távú megoldást. A Népszövetséggel egy éven keresztül folytatott tárgyalások eredményeként azonban elérte, hogy Magyarország 250 millió aranykorona kölcsönt kapjon. Kiharcolta, hogy ezt az összeget mind a magyar gazdaság fellendítésére fordíthassa, és ne kelljen belőle a jóvátételt is törlesztenie. Emellett elhárította Franciaország a kisantant, a Károlyi-féle emigráció, valamint hazai ellenzéke törekvéseit, akik egyes magyar belügyekben kikényszerített változtatásokhoz kötötték volna a hitel megadását. A nyugati hatalmak többsége Bethlent támogatta, ami jócskán megnövelte tekintélyét. A népszövetségi kölcsön megszerzése mellett kiemelkedő néhány további intézkedése. A Trianonban elveszített nyersanyag lelőhelyek miatt átszervezte az ország iparát. Különösen előtérbe került a textilipar és az építőipar. Átlagosan 30%-os vámot vetett ki a külföldi árukra, de egyes ruházati cikkek importjára akár 70%-ot is. Létrehozta a Magyar Nemzeti Bankot, és bevezette az értékálló pengőt, ami Európa egyik legbiztosabb fizetőeszközévé vált. A miniszterelnök gazdaságpolitikája példátlan növekedést tett lehetővé. 1920 és 1924 között az ipari termelés megduplázódott. 1929-ig újabb 70%-kal növekedett. Az államháztartás egyensúlya a reméltnél korábban már 1924-ben helyreállt. A stabilizációt követő 5 esztendőt mind jelentős bevételi többlettel zárta a költségvetés, évente átlagosan 200 millió pengőt tudtak fordítani állami beruházásokra, amelyek komoly életszínvonal emelkedést okoztak az emberek mindennapjaiban. Az egyfőre jutó nemzeti jövedelem 1920 és 1929 között 35-40, az utolsó békeévhez 1913-hoz képest 10-14%-kal nőtt. Emellett érdemes összevetni Magyarországot az azonos helyzetből induló Ausztriával. Amíg 1929-ben nálunk az egyfőre jutó bruttó hazai termék mintegy 18%-kal haladta meg a háború előtti utolsó évet, addig Ausztriában csak 6,8%-kal. A Trianon után életképtelennek ítélt Magyarország Bethlen politikájának köszönhetően nem csak talpra állt, de komoly fejlődésnek indult. Mindez a miniszterelnök egyedülálló képességei nélkül nem sikerülhetett volna. Horthy Miklóstól kezdve már számos kortársát lenyűgözte gyors és logikus gondolkodása, kitűnő helyzetértékelése, személyisége. A legfeszültebb pillanatokban is megőrizte higgadtságát. Szűkszavú volt, mindenkivel csak annyi információt közölt, amennyit feltétlenül szükségesnek tartott. Észrevétlenül győzte meg tárgyaló partnereit.